Kérdezzen csak nyugodtan. Bármit. Állok elébe. Jó van. Kóstoljuk ezt meg. Pinyédi, ezer jó. Kicsit még zavaros, de azért már viható. Tudja, van egy hobbi kertem, Pinyéden. Oda járunk minden hétvégén, igaz, Cindike? Ott aztán lehet ám fára mászni, futkorászni. Azt élvezzük mind a ketten. Hát, tudja, értem a kérdést. Abban az átkos rendszerben. Hogy kapható voltam-e? Elvtelen kompromisszumokra. Vagy nem voltam kapható. Annyi minden nem volt kapható. Nem volt kapható még macska tápszer se. De ez nem a reklám helye. Hát, hogy művészi útkeresés, hogy megtaláltam a számomra a legmegfelelőbb utat. Heves vezekénynél balra kell fordulni. Kétfelé ágazik az út. Tiszanána felé azonban kerülő, hogyha Tarnaméra felől jövünk. Tarnaméra. Tarnaméra. Ott van az a híres Nepomuki Szent János híd. Nem ismeri? Okvetlen nézze meg, ha arra jár. Érdemes rá időt szánni. Boconát felé, ha megy. Tudja, kivételes munkabírású alkotó vagyok. A tiszteletemre rendezett kaszáló versenyen is kivágtam a rezet. Elterjedt a híra a faluba. Hiába szabadkoztam, hogy én csak a pinyéri telkenen vagyok, amolyan hobbi kertész. Ki a kiállításról? Mindenki tudott róla. Vagy esetleg aki mégse, azoknak reklámhordozó felületeken hívtuk fel a figyelmét.
erre energiát fektettünk rá. Jöjjenek, lássanak, alkossanak véleményt. Jót vagy rosszat? Persze, inkább jót, de rájuk van bízva. Ezt ők döntik el. Ez kiállítás, nem parlamenti választás. Meg ne kérdezze, hogy elmegyek-e szavazni. Meg hogyha mégis elmegyek, kire szavazok? Én politikamentes életet élek. Vezércikkek nélkül, tévéhíradó nélkül, panoráma nélkül. A rádióban híreket mondanak, azonnal elcsavarom. Vagy egyszerűen kikapcsolom. Nézze, tavaly olyan magas volt a vérnyomásom, amikor elmentem az orvoshoz, megdöbbenve nézett rám. Hogy maga még él. Képernyőről minden bejött a lakásba. De most már nem. Tekintettel vagyok a macskára. Nézze, az ember törődjön az állattal. Tudja, a lövések zajától is úgy megijedt a múltkor. Berohant a szekrény mögé, és alig tudtam előcsalogatni. Úgyhogy száműztem a lakásból mindenféle krimit, akciófilmet, háborús tudósítást. Azóta az étvágya is jobb. Kap mindent ez a macska, amit kell. Én gondoskodok róla. Nézze meg, itt van például a macskafű. Hátja, tudja mi az a macskafű? Kérem, a macskafű az vitaminokkal teli táplálék. Nagyon szükséges a macskának. Holott?